Meghoztam ezt a gyönyörű tavaszi zöldséges kosarat. Sziasztok, üdvözlök mindenkit a mai videónkban. Ezt is fel fogjuk használni a receptünkhöz, mégpedig egy pizzát fogok készíteni. Megmutatom, hogy lehet otthoni körülmények között jó minőségi tésztát gyúrni, feltétezni, majd megsütni. Egyszerűen, de finoman. Gyertek, tartsatok velem most is! Kezdjünk is bele, akkor néhány körvonalban vázolom, hogy miről is szól a pizza tésztánk. Ugye találkozhattok az interneten különböző pizza fajtákkal. Itt a nápolyi pizzának van most nagy divatja. Én egy hagyományosabb, egyszerűbb verziót fogok mutatni nektek, nincs hozzá pizzasütőnk, speciális pizzadagasztónk, úgyhogy, de mégis sikerül majd elérni azt a minőséget megközelítőleg. Szükségünk van egy keverőgépre, egy dagasztóra. Ha nincsen, akkor kézzel is be lehet természetesen gyúrni. Liszt, víz, só és némi élesztővel fogunk dolgozni. Ez egy 2 napos érlelésű tészta lesz, tehát szép lassan a hűtőben megérik. Először is fogok 0,0-ás pizzalisztet, fél kilót, és belöntöm a kis keverőtálunkba. Akkor szükségünk van egy kis élesztőre és vízre. Az élesztő most porélesztő, itt körülbelül egy jó mokkáskanálnyit fogok használni, majd a mennyiségeket beírom a recept alá. Ezt az élesztőt beleteszem a vízbe, és egy kanál segítségével enyhén elkeverem, hogy felolvadjon benne, egy kicsit feloldjuk ezt az élesztőt, még egy kevés teljes körösű lisztet is fogok hozzáadni. Na nézzük is meg, elindul a keverés, az élesztő felfutott, elődagasztjuk a tésztát, és a sót majd a vége felé fogom beletenni. Pizza tésztáknál érdemes várni, és az egészen a legvégén a dagasztás utolsó 5 percébe belerakni a sót. Elindítom a gépet, és mehet hozzá a víz. Szép lassan kezd összeállni a tésztánk, ez legalább 10 perc mire bedagasztjuk, úgyhogy érdemes jéghideg vízzel dolgozni, betenni előtt a hűtőbe, mert a dagasztás által felmelegszik a tészta, és az nem válik az előnyére, úgyhogy lehet adni neki egy kis kakaót, és szépen kidolgozzuk most a tésztát, meglátjuk mennyi időre van szükségünk, mindjárt jövök a sóval. Két-három perc dagasztás után összeállt a tésztánk, jöhet bele a só, ez most egy Himalája só, viszonylag sok sót teszünk bele, legyen íze szépen. Úgy néz ki, jó lesz a tésztánk. Nézzétek, milyen szépen nyúlik, ez azt jelenti, hogy jó rugalmas lett a sikérünk. Így néz ki a kis tésztánk, ez ilyen 70%-os víztartalmú, tehát így könnyen a kézhez tud ragadni, ha csak így megtapintjuk. Most az lesz a fontos, hogy ezt pihentetjük, ezt a tésztát. Ugye mondtam, hogy betesszük a hűtőbe legalább 1, de inkább 2 napra. Ehhez kell egy kis edényzetünk, pici olívaolajat löttyintek az aljára, nem kell sok, és egyszerűen egyben belekaparjuk a kis tésztát. Szóval mehet be a hűtőbe, és mindjárt mutatom, hogy néz ki az érett tészta. Itt vagyok, készültem, 2 nappal ezelőtt már begyúrtam egy tésztát, hogy meg tudjam nektek mutatni, hogy is néz ki valójában egy érlelt tészta. Nagyon szép állaga van, látjátok. Most az lesz a dolgunk, hogy megformázzuk, hiszen most meg kell keleszteni, sütésre kész állapotba kell, hogy kerüljön a tésztánk, hiszen ilyen le van fagyva egy kicsit, ilyen standby üzemmódban van, úgymond. Ehhez szépen elosztjuk 4 felé a tésztát, kivesszük itt az edényzetből, és óvatosan megformázzuk, úgymond kivirgoljuk a tésztát. És elosztjuk 4 felé a tésztát. Ehhez most a szemmértéket fogom alapul venni. Látjátok, már kevésbé ragad a tészta. Ragad, csak jobban összeállt, könnyebb vele dolgozni. Egyszerűen csak fogom a kis eszközömet, és így egy bármilyen száraz, tiszta munkafelületen, ez lehet kő, fém, faasztal, deszka, bármi, egy picit így maga alá húzom, amint látjátok, a tésztát, így behúzom maga alá, és elkezd ilyen sima
felület kialakulni a tetején. Jó, alulra szépen begömbölyödik, így, és készen is van a kivirgolt tésztánk. Ennyi, amint látjátok, jó? És akkor beteszem ide a kis edényzetünkbe. 4 darab tésztánk lesz, ebbe egész nyugodtan be fog tudni kelni. Meg is vagyok a formázással, amint látjátok, ilyen egyszerű kis dolog ez. Semmire nincs szükségünk, lehetne itt is olajozni, de egyelőre nem kell, hiszen még egy picit olajos az edénykénk. Lehet, hogy a méret sem stimmel, de nagyjából a szemmérték az már megtette a hatását. Fontos, letakarjuk, és most már nem tesszük vissza a hűtőbe, hanem vagy egy langyos helyre tesszük, vagy szép lassan megvárjuk, még a duplájára kell, meg fogom majd természetesen mutatni, mert akkor jöhetünk csak a formázással és a sütéssel. Hamarosan jó lesz a pizzánk, eltelt 2-3 óra, hogy szépen megemelkedjen itt a kis szobahőmérsékleten, de készítsünk el egy szószt, amivel majd szépen be fogjuk locsolni a tetejét, és van ez az egyszerű, úgynevezett passzírozott paradicsom, lehet konzervben, dobozban, üvegben kapni. Mit teszünk bele a jó pizzához? Először is fokhagyma, bazsalikom, saját termesztésű és szárítású bazsalikom tavalyról, aztán van itt a jó öreg oregánó, ezt Görögországból kaptam, úgyhogy ezen is még morzsolunk egyet, itt az ujjaim között egy részt, akkor egy pici só, nem kell sok, van, aki cukrot is tesz bele, ugye a paradicsomnak a savasságát ellensúlyozza, én azt most elhagyom, mehet bele egy kis őrölt bors, van itt egy pici pestóm, bazsalikom, petrezselyem és dió fokhagyma olaj hozzáadásával készült. Pici extra szűz olívaolajjal löttyintem. Egyszerűen csak kikeverjük, és készen van a pari szószunk. Kétfajta pizzát fogok készíteni, az egyik egy növényi sajtos lesz, kicsit ilyen mediterrán ízvilágú, ehhez van aszalt paradicsomom, beáztatva, fölvágva, és karikázok hozzá cukkinit minél vékonyabbra. Az a lényeg, hogy a feltéteket így szépen előkészítjük, hogy amikor majd rakni kell, akkor már ne kelljen vagdosni, minden kéz alatt legyen. Van itt nekem olajbogyóm, fekete aszalt magos olajbogyó, ezt így is fogom hagyni, de ki lehet magozni. Van itt egyébként zöld színű bogyóm is. Ha van otthon profi, saját eltevésű pizzaszószotok, mint az enyém, ami egy picit híg, lehet bele keverni is akár. A másik pizzánk pedig egy pestós parmezános lesz, pici rukkolával, az növényi sajt nélkül fog készülni, a tetejére egy pici parmezánt vagy kesu parmezánt fogunk tenni. Mind a két pizzát áruljuk egyébként a napfényes étterembe, tehát ott is meg tudjátok kóstolni, de most megnézzük, hogy készíthetitek el ti is otthon. Nagyon jó! Mielőtt elkezdjük nyújtani a tésztát, nagyon fontos, hogy fogjuk sütni a pizzát. Először is fölcsavartam maximumra a háztartási sütőt, 250 fok, plusz-minusz 10 fok, szerintem mindenkinek ennyit tud a sütője otthon, és van egy úgynevezett fél centi, azaz 5 mm vastag vaslapom, amit direkt erre a célra gyártanak, és alkalmas kenyér, briós, kalács, kifli, pizza sütésére. Ezt be kell tenni a sütőbe, jól átforrósodik, és ezen a lapon fogom megsütni. Ez lehet kőből is, kinek mihez van hozzáférése. Ez mindenképp szükséges, hogy beszerezzétek, hogy hosszú távon jó pizzát legyetek képesek sütni. Szükségem van egy kis rétes lisztre. Ez lehet úgynevezett grízes liszt, amit az olaszok egyébként használnak a pizzához, de a rétes liszt is egy picit nagyobb szemcséjű, ezen szoktuk nyújtani a pizzát. Nézzétek a 4 tésztát. Nagyon szépen megkeltek, ott vannak a kis légbuborékok, kellőképpen lágyak is, látjátok, hogy egy picit így folynak el, de ez nem probléma, óvatosan ki fogjuk szedni itt a habkártyával, és szépen, precízen ki fogjuk nyújtani ezen a felületen. Ami még fontos kellék, az a pizzalapát. Ha nincs otthon ilyen úgynevezett profi pizzalapátotok, lehet kapni rövidnyelűt, pár 10 000 forint, úgyhogy érdemes beszerezni, mert ezzel aztán ugyanúgy kenyeret, kiflit, bármit kibe tudtok veszegetni a sütőből. Tehát ha aktuálisan nincsen otthon, akkor egy ilyen úgynevezett tortalapát is megteszi, ami egy cukrászipari kellék, márka nélkül, sok helyen lehet kapni,
erre is ugyanúgy rá tudjátok húzni, értelemszerűen egy picit kisebb pizza fog ráférni, de ugyanúgy funkcióját tekintve én ezzel gyakoroltam, tehát ez is megteszi és el lehet végezni a feladatot. Jöjjön az első pizza nyújtása. Itt óvatosan kell bánni a tésztával, ide, ahol a kis illesztések vannak, beszórok egy kis lisztet, szépen így bevágok, amint látjátok, elválasztom egymástól a tésztákat, és a liszt segíti azt, hogy tapadásmentes legyen, úgymond elváljanak egymástól, és kitesszük úgy, hogy alá teszünk bőségesen lisztet. Látjátok, ragad is szépen a tészta, semmi gond nincs vele, mert a következő fog történni. Bőven belisztezzük. Jó, bőven van liszt alul, bőven van liszt fölül, lágy, szépen ragadós tésztáról beszélünk, úgyhogy először elkezdjük egyenletesen így az ujjbegyeinkkel megadni neki az alapformát, tehát egy picit megnyújtjuk, megnyomkodjuk. Ehhez még nem kell semmilyen speciális tudás, sőt az egészhez nem kell, mert direkt úgy fogom csinálni, hogy nem úgynevezett pizza technikával kell majd nyújtanotok, hanem egyszerűen otthon is gyakorlat nélkül is el lehet végezni. Na, amint látjátok, szépen lassan kinyújtotta magát a tészta, hiszen lágy és jól meg van kelve, tehát ezért engedi magát. Lehet egy kicsit forgatni, és forgatáskor egy picit így húzni a tésztán, amint látjátok. Jó, picit enged a tészta, de olyat is lehet, hogy egyszerűen meghúzzátok így kézzel a tésztát. Látod? Engedi szépen, hogy nyúlik a tészta, nagyon szép a sikér, érett, meg van kelve a tésztánk, nagyon jó, ahol vastagabb, ott lehet rajta egy picit még húzni. Jó, nem kell egyelőre nagyobb virbliket alkalmazni. Alól kisöpörtem nagyjából ezt a nagy kupaclisztet, egy pici maradt alul, és akkor jöjjön a feltétezés. Jó, látjátok, rengeteg légbuborék van rajta, ez azt jelenti, hogy nagyon szépen dolgozik a tésztánk, úgyhogy indulhat is a feltétezés. Két jó nagy kanál, elkenjük a pariszószt, legyen ez először a mediterrán, azaz a sajtos verzió, kirakjuk cukkinivel bőven, nagyon jó, jöhet ugye az aszalt paradicsom, és egy kis pizza sajt, ez vegán, tehát növényi pizza sajt, direkt így készítik, hogy olvadós, pici bazsalikommal még megszórom, és akkor megnézzük, hogy a lapátra hogy lehet fölhúzni. Egyszerűen picit meglisztezem, alatta is van liszt. Megpróbáljuk így 2-3 mozdulattal feltenni a lapátra, és utána még egy kicsit lehet így húzni, látjátok, a tésztán nagyon szépen enged. És akkor az első pizza mindig az a necces, hogy is fog sikerülni, jó a sütőnk, működik-e a lapát, úgyhogy most próbáljuk ki, milyen lesz. Körülbelül 2-3 perc lesz a sütés, nagyjából, addig megpróbáljuk gyorsan kinyújtani a másikat, hiszen egymás utánjában jó lenne süljenek ezek a pizzák, mert hogyha ráadásul egy társaságnak készítjük, akkor érdemes gyorsban lepizzázni, és akkor utána együtt lehet úgymond elfogyasztani. Megint ugye megadtam az alapot neki, elkezdem a kör alakot kialakítani, ahol vastagot egy picit jobban nyomok rajta, van egy kicsi pereme, amint látjátok. Jó, és akkor utána egy picit már lehet nyújtogatni. Talán ez kisebb ez a tészta, úgyhogy lehet, hogy érdemes lett volna mérleggel mérnem. Nem baj, kisebb tésztával könnyebb dolgozni. Ez úgynevezett lepénypizza, hívhatjuk úgy is. De nem kell nagyon kinyújtanom, hiszen majd a lapáton fogok tudni még rajta egész nyugodtan húzni, még addig lazul a tészta, de meglátjátok, akár így a kezetek hátulján is nagyon szépen lehet, látjátok, nyújtogatni a tésztát. Kivesszük innen fölösleges lisztet, behúzzuk ide, és jöhet a feltétezés. Közben a fejemmel nem vesztem el a sütőben levő pizzánkat. Szerintem mindjárt megnézzük, hogy mennyire emelkedett meg.
de nagyjából, ha valaki rááll erre, akkor már érzi, nem kell ott állni a sütő mellett. Az a lényeg, hogy kapjon egy kis színt, a tészta biztos, hogy át fog sülni, legyen egy kicsit roppanós az alja és a pereme, és akkor már jó is lesz. Jöhet az olajbogyó, jöhet rá pesto, meglöttyintjük egy pár csepp olívaolajjal, és egy kis borssal még így meghintem. Várjuk, hogy megüresedjen a sütő, hiszen készen van a következő pizzánk. Na de nézzük is meg, hogy áll. Nagyon szép, forgatunk egyet a tésztánkon. Kell még neki egy perc. Úgy néz ki, jó lesz az első kis pizzánk. Kivesszük szépen. Szuper, nagyon jó. Megvan a roppanóság is, amint látjátok. Lehet rajta vágni is egyet. Egész különleges az állaga, ezért volt fontos a 2 napos kelesztés. Tegyük be a következőt, hiszen még 2-t meg kell csinálnom. Megint a bátor meghúzás jöhet. Ezt a 2-t még megcsinálom, közben figyelek a sütőben lévő pizzára, és hamarosan jövünk a tálalással. Íme elkészültem a 4 darab pizzával, háztartási körülmények között 250 fokos sütőben, vaslapon sütve, 2 napig kelesztve, 2 fajta feltéttel, vegán sajttal és vegán parmezánnal. Kóstoljunk is meg egyet. Talán ezt fogom, ez sült legutoljára, ennek még elég meleg a közepe. Eszméletlen finom lett, próbáljátok ki ti is. Ha nincs kedvetek otthon bíbelődni, gyertek el a Napfényes étterembe, ott akár 10 féle pizzát is kóstolhattok. Egyébként meg találkozunk a Napfényes Fesztiválon is, vagy egy következő videóban. Sziasztok!